kapcsolod vissza, még lesz kör, még van 4 kör vissza, hogy nyerjenek. On your feet! Falon átlő... Jobbálja, falon át. The diffuser has been recovered. Funny as hell, mi? Úgy nem halt meg. Reloading! Ez komoly. Úgy él. Úgy él a bandit. Kirakott egy ADS-ba, Ember. Red Bull, de már hallott az Ezt ADS honnan dobta? Good night. De te ez... Mit lő? Hát most menj vissza és most ugye nyomod a videót, Peti. Túlnak padlónak. Az oké padló, mert a Peti fronton falon átlő meg átmértetlen falon. Ez annyira komoly, leszpolnolt kintre egy ADS. Kidobta a falon keresztül. Seconds remaining. Legalább Van valahol. nem a rage cheat. Hol kell bemenni? Menjünk, Petya. Last op, 5 seconds remaining. Varik. Ez dobálta. The time limit has been reached. Szóval nem tudtam lelőni. Senkit nem lőtte, csak akit lent lehet. De ember, miért nem álltatok be elém? Hát Peti éppen megdumpolt valaki ott az ajtóra is. Hát ez Ezek elképesztő. esküszöm beeredőek. Az előző kör után nem voltam benne biztos, hogy csal, mert lehet, hogy azt, hogy mondom, az De na, én láttam, hogy hol késelt téged. De nem, tényleg elkéselte a shieldem a lépcsőt. Az ilyen hekkeknek mi értelme van? Akkor miért nem csak futják ezerrel? Már miért csinálnak ilyen nyilvánvaló hekkeket, amik még nem is OP-k? De OP-k amúgy csak nem akarnak nyerni, tehát hogy... Visz, hogy kirak egy ADS-t, annak mi értelme van? Jó, Akkor miért nem... Jó, legalább Need to use your drone to locate a bomb. volt már ennél élvezhetőbb csaló elleni game. Én konkrétan nem hiszem. látom az ADS kirakát, nem látom, hogy a gyerekek is nem halt meg valamivel. Your drone has Én nem tudom, found én a random bomb. elkezdtem túrni a falat és meghalt. Jegyzek, milyen drónom. Most kilőtte ki a drón, senki nem. Nézd, gyorsan nézd a drónom zétén. Oda került egy ADS a fal túl az ára, meg itt kihajított egy Legion Mine-t azon a falon. De vágod, hogy a Petinek lelőtte a shieldjét is azon a falon keresztül. Jöttem kiszpónról, és 10 itt seconds to elkaptam go. egy Legion Mine-t, és néztem, hogy ez mégis hogy a picsába történt. 5 seconds. We don't cheat. Amúgy true, nem csaltak. You found a bomb. Make your way to its location and defuse it. Vágott vagy, hogy egyszerre meghalt mindkettőnknek a kamerája, a drónja. Úgyhogy nekem a közelében nem volt semmi. C4! There is no longer Ez honnan jött? Ezt látni akarom. Ja, persze, a falon át. Hol vagy? The diffuser has been recovered. Kidobta az átlőhetetlen falon át a gyerek. De invincible, I can't be. Ember! Kidobta a szolid betonfalon át a címét. Úristen, oké, nem a Jill Hughes is. Last operator standing. Megint megtette. Nem, ez egy legit C4 volt amúgy. De geci. Prilo is amúgy ex-champ. Hát ügyes ember, nehéz lehet úgy, hogy kidobálja ránk a szét. Ja. Téged ölt meg engem? Secured. Nem, engem úgy ölt meg a tag, hogy nem volt recoil és a falon át csak elkezdett lőni. SMG 11-jel, de úgy no recoil, tehát megvan az, amikor... Tehát nem ő tartotta meg, látszó. Tehát
csapatoknak van ilyen aim hackje is amúgy, Egyszer vagy nem dobjanak tudom. már ki a Petire is. Persze egy van minden, ez hogyha ilyen ezeket a soft Ja. szarokat meg tudja csinálni, akkor van többi más is. De hát ezeket nehezebb megcsinálni Ezek az- szerintem. Igen, egy ezek az aim ilyen extra dolgok, mint Ja, Most meg meg az briefingén izé is dolgok, lehet. az ilyen Ezeket csak ki fogják bannolni, nem? hát a küldesz videót róluk A azért. Jill Clues, a Red Bull, a Prancer, a Free Louis csal, a UC XK, az nem tudom. az lehet. Ja, nem úgy rollbacket sem valószínű, hogy kapunk. Secure the bombs. Mindegy. Csak rakják ki őszintén, engem nem érdekel, ha elveszik. Egy Ja, csepp is engem nem sem. vissza, de de ezt ne tessék már meg gyertyűen és legalább Wall reinforced! Sajnos láttam ilyen Godly Move videót, meg New feed játszottak active. egy tagállam, egy cheater. Játszottak vele 90 gémet, a cheatert kibannolták, a tag meg még mindig champ volt. 5 seconds to insertion. az izé, hát a Barney Op 4 has yet to akiket locate a bomb. leszénégyezett, az... Nem, engem nem az ölt meg. Én személy Miért másik szerint, négy? én nem tudok átdobni szolid falakon C4-et. Én igen, nézd csó, gyere! hiányában is. Arra valahol hasonló. Mit izé? Négyeket fognak ránk dobálni most belül kívülről? Várjál, melyik falon kell átdobni? Ezen lehet? Biztos, csak megnéztük egy Coconut Bra. Valahonnan jönnek, ezek nagyon jönnek! Hol van? Ja, van öreg. Ah, Op 4 has located a bomb. Know what to do. Oké. Ott valakit eltúlt a falon át, és láttam. C4 set! Szépek. Isten, verje meg ezeket, basszus. Honnan jött ez a négy? Nem Ez a tudom. négy, az pattant. Ez a négy, az pattant, az hogy jött be? Ez meg, ez kellett ez a game, tényleg. Sokan igen. És ki van rakva kell, és fuck. Ember ő meg ő is valami ex-champ. Nem, ő Diamond 2. Nem. Na, fő támadni jobb volt, ameddig kifutottak, Igen. meddig volt esélyünk lelőni Támadni őket. tudunk safe helyen lenni. Ja, de itt most csak igazából... Mire gondolsz, amikor jött a C4 a falon keresztül? Secure the bombs. Nem, de az a fentek Jó, támadni... engem az ott meglepett, de... Tudtam volna, hogy lehet máshogy játszok. Fuck! Már hogy nem tudok átülni a shieldeden. De vár már Ja, de Szeretném nézni, mi történik. Jó van, legyen akkor. Legalább izé HD-ban nézhetem végig. 10 seconds. Ezt a szutyok csalás nem. Küld el a videót, hogy ne én 5 seconds left. Op 4 has yet nem to amúgy locate csak a jobban bomb. drónoznak, én arra hittem rá. Igen. Azért tudták, hogy mindig hol vagyunk. Jó volt a drón munka. Replace drone. Replaced ADS-ek kint. Ajaj, itt jönnek. Jön az es. El fogja mínuzni a sírt. Már ezért próbálkozik vele. Van olyan rajta a C4, szóval hagyja abba. De ki van bannolva, én akartam hozni. Itt van az el. Igen, oldalból ő meg. Jönnek le a helyre. Megkésett a shield-el. Meg még, van még ott kettő.
One friendly remaining. A bomb has been located by Op 4. Másik balra. Hát, All friendlies were eliminated. Mission failure. remek volt ez a gép. Szerintem a five death. Five cheaters. The tanking of the KD. Nekem szerencsére nem rontott annyit a KD-mon. Kettes KD Várjál, volt. nézzük meg, hogy beraportoltunk-e mindenkit. Be, én be.